Nem bírjál kormolni a dolgokat. Talán melyik jól? Így az! Semmi. Góla van? Egy fél okker kilengése van. A két egy kitört egy csak izé. Jaj, fél okker szerintem elég izé fordulva. Mozgassál meg? Mozgassák Peti. Semmi gond. Elég sokat van. Semmi gond! Elég nagy a bóla. Semmi gond! Öntsél neki valamit erre izére kell. Ott van tovább is. Nem, mert ti is még be kell tolatom vissza, hogy jöttem. Ez az a naviak? Ez így? Ott ezt nem, ez csak navi a kocska. Kocska!